Sziasztok! A mai videóban az androidos alkalmazások felhasználói felületével, azok felépítésével és a mögöttes elmélettel kezdünk megismerkedni. Az androidos programozás közben a felhasználói felületek kialakítása tipikusan úgynevezett layout fájlok segítségével történik. Ezeknek a fájloknak az a szerepe, hogy megadja, hogy milyen elemeket tartalmazzon a layout, és hogy azok milyen elrendezésben szerepeljenek, jelenjenek meg a képernyőn. Minden layout tulajdonképpen egy view group, amely a benne lévő view osztályból leszármaztatott felületi elemek elrendezéséért felelős. A view group egy speciális típusú view, amelynek az a célja, hogy view-okat és view groupokat csoportba szervezzen, amely segítségével komplex felhasználói felületeket tudunk létrehozni. Egy view group további view groupokat is tartalmazhat. Általánosan egy activityhez egy layout tartozik, amely segítségével meghatározható az activity felhasználói felülete. Amikor egy adott activity megkapja a fókuszt, akkor a rendszer a view hierarchia gyökérelemét utasítja, hogy végezze el a kirajzolást a teljes fára. A gyökérelem továbbítja ezt a kérést a teljes fára, ha a view group leszármazott. Azonban, ha a gyökérelem egyszerű view leszármazott, akkor a kirajzolás már egyértelmű, triviális. Amire oda kell figyelnünk, amikor egy view hierarchiát felépítünk, hogy a teljesítmény szempontjából sokkal előnyösebb az, ha a fa széles és nem mély. Erre emlékezzünk, ha esetleg ilyen problémába ütköznénk a fejlesztés alatt. Az első elrendezés vezérlő, amivel meg fogunk ismerkedni, az a lineár layout. A lineár layout egy olyan elrendezés, amelynek a legfontosabb tulajdonsága az orientáció, hiszen ettől függően az elemeket egymás alatt vagy egymás mellett helyezi el. Hasonló ez a WPF-ben Silverlight-ban megszokott stack panelhez. Az egyik legegyszerűbb, de leggyakrabban alkalmazott elrendezés vezérlő, tehát a lineár layout. Kezdjünk is megismerkedni vele. Itt vagyunk a Visual Studio-ban, betöltöttem egy egyszerű kezdő üres projektet, androidos projektet, és megnyitottam a layout folderben található main layout file-t. Ez az állomány egy XML állomány. A Visual Studio-n belül kétféle nézet van. Van egyrészt a design, másrészt a forrás nézet. Nézzük meg most a forrás nézetet. Látható, hogy ez egy egyszerű XML állomány. A gyökérelem a lineár layout, amelynek a legfontosabb tulajdonsága az orientáció, amely most vertikális. Amit még látunk, hogy a layout width és height propertiai fill parent értéket vesznek fel, ez azt jelenti, hogy a szülő által biztosított helyet teljes mértékben kitöltik. Azaz, hogyha visszamegyünk a design nézetre, ez a telefonunk, azaz az alkalmazásunk kezdő képernyője, akkor teljesen kitölti most ezt a képernyőt a lineár layout. Ebben tudunk elrendezni egyéb view objektumokat, amelyeket most a toolbox segítségével grafikusan fogunk megtenni. Először is tegyünk egy text view-t ebbe a lineár layoutba, drag and drop technikával, ezután egy text boxot, ami plain text névre hallgat itt, majd egy buttont. Most ki van jelölve a button elem, nézzük meg neki a layout width propertyját. Itt a properties window-ba kezdjünk el lefele görgetni, és keressük meg a layout width propertyt. Már is meg is van. Ez most match parent, ezt tegyük át wrap contentre. Ebben a pillanatban a buttonunk már nem tölti ki teljes terjedelemben a rendelkezésre álló helyet, csak addig nő,
ameddig szüksége van arra, hogy a benne lévő tartalmat helyesen meg tudja jeleníteni. Azaz, ha a web content értéket veszi föl a layout vit, akkor a buttonben lévő contentet fogjuk bedobozolni, becsomagolni úgymond, tehát a tartalom határozza meg a buttonnek a méretét. Ebben az esetben előfordulhat az, hogy igazítani szeretnénk a buttont balra, jobbra vagy középre. Ezt a layout gravity tulajdonság segítségével tudjuk megtenni. Egy picit görgessünk feljebb, és a layout gravity property-t azt állítjuk át most centerre. Ekkor középre fog ugorni a gomb, vagy állítjuk át jobbra. Azt hiszem, elég egyértelmű a működése. Amit még megnézhetünk, az a margin. Hiszen itt is lehet beállítani az értékét, menjünk egy kicsit lejjebb, a layout margin, ha beírjuk oda azt, hogy 10 dp, az, hogy mi a dp, majd később még erről beszélni fogunk, akkor látható, hogy úgymond 10 eszközfüggetlen pixel szélességű margint állítottunk be. Természetesen nem muszáj az összeset, megtehetjük azt is, hogy csak a felső margint írjuk át. És szépen elugrik. Ezt még azért nézzük meg a textbox esetén is, hiszen ha beírunk ide mondjuk egy 20-ast, akkor talán még szemléletesebb ennek a propertynek a működése. Nézzük meg most, hogy milyen forrás generálódott a design nézet mögé. Láthatjuk, hogy ugye itt van a lineál layoutunk, ez a gyökérelem, és ebbe vannak elhelyezve egyéb view elemek, egy text view, egy edit text és egy button. A text view-nak be van állítva a layout width és height, ugye match parent a szélességre, a magasság esetében pedig ugye web content a tartalomtól fog függni, tehát a magasság. Az edit textnek be vannak ezek állítva, és itt ugye megadtuk a layout margint, ami 20 dp értéket vesz fel, majd a button, ahol ugyanúgy be van állítva a layout width és height, a layout gravity és a layout margin top 10-es értékre. Ami nagyon fontos, hogy ezek benne vannak a lineál layout ban, a gyerek elemei. Ugye? A lineál layout elrendezése pedig vertikális. És menjünk vissza a design nézetbe, és hozzunk létre egy másik layoutot, egy másik lineál layoutot, csak most ez horizontál értéket vegyen fel az orientációjánál. Jó? Drag and drop-pal áthúztam a design nézetre, és ebbe is helyezzünk el egy text view-t. Utána ugye egy plain textet, majd ezután jön a button. Látható, hogy itt ebben a lineál layoutban egymás mellett helyezkednek el az elemek, hiszen ennek az orientációja horizontális. Itt is nézzünk meg egy-két tulajdonságot. Először is a layout width-et állítjuk át fill parent-re a textbox esetén. Web content, tehát legyen match parent, tehát töltse ki a rendelkezésre álló helyet. Igen ám, de ilyenkor eltűnik a buttonunk, és szinte az egész teret ez a szövegdoboz tölti ki. Ez így nem megfelelő. És erre a problémára vezették be a súly fogalmát, amelyet a layout gravity alatt találhatunk, tehát layout weight, amelynek az értéke most ugye üres, de ha egyet adunk neki, akkor már is szépen
elhelyezkedik minden a képernyőn. Természetesen a buttonnek is lehet adni layout weight-et, és ekkor már ő is ugye fölvesz egy adott értéket, ami ebbe az esetben nem túlságosan szerencsés, tehát vegyük vissza. Aztán nézzük meg a text view-nak is az értékét, ami ugye látható, hogy itt sem eredményez megfelelő értéket. Most menjünk vissza a textboxra, és itt vegyük ki a match parentet újra web contentre. Jó. És nézzük meg a súlyokat. És most már szépen el tudjuk úgymond rendezni a súly segítségével ezeket a view nézeteket is, annak megfelelően, ahogyan azt az alkalmazásunk logikája megkívánja. Természetesen a súlyok beállítása nem ennyire egyszerű, érdemes majd, akit ez a téma érdekel, az internet segítségével a témába belásnia, hiszen más propertikkel összekombinálva más hatást tudunk elérni. Jó, most nézzük meg a forrást, hogy mit generált nekünk a vizuális szerkesztő. Ugye megvolt a buttonunk az első lineál layoutunkba, a záró elemei button volt, ebben elhelyeztünk egy új lineál layoutot, ugye ez képes magába gyerekelemeket is foglalni, és ebben elhelyeztük el az új text view-t, edit textet és buttont, és ami fontos, hogy itt az orientáció horizontál, míg az első gyökér elem esetében pedig vertikál. Visszamegyünk most a design nézetre, és akkor zárásként annyit mondanék el, hogy ez az egyszerű példa nagyon szépen szemlélteti, hogy milyen logika mentén tudjuk az összetett felhasználói felületeket elkészíteni. Lehet alkalmazni a vizuális szerkesztőt, de tudni kell olvasni, és esetenként írni is, ahol szükséges, ezt a XML állományt, amelyből az Android keretrendszer felépíti a felhasználói felületet. Ezt az XML állományt be kell töltenünk az Activity-be, hogy megjelenjen, mikor az Activity fölépíti magát. Hogy tehetjük meg, hol történik ez meg? Nézzük meg. Ugye a neve ennek az XML állománynak az, hogy main. Main.AndroidXML. Jó. Menjünk most a main activity-be, és az onCreate metóduson belül látjuk, hogy van egy másik metódus, ami meg lesz hívva, ez pedig a setContentView. Tehát be kell állítanunk a nézetet, ahol ugye hivatkozunk a resource layout main elemére, tehát a layout mappába lévő main XML állományra. Ezt az XML parzolja föl az Android, és építi föl a UI-t. Azt gondolom, hogy az alapokat átbeszéltük, és a további videóba szépen egyesével megnézzük a további view elemeket. Köszönöm a figyelmet!